Sziasztok! Én Emma vagyok, és mivel úgy vettem észre, hogy a legutóbbi kedvencek videóm egész nagy sikert aratott, úgy gondoltam, hogy készülök nektek egy június havi kedvencekkel is, és kifejezetten ilyen nyáriasabb dolgokat fogok most nektek megmutatni. Kezdjük is az elsővel, ami nem más, mint egy szemhéjpúder paletta. Ha jól emlékszem, az előző videóban is volt Revolution-os szemhéjpaletta kedvenc, mert egyszerűek és nagyszerűek, csupa jó színnel. Ezt a Forever Flawless Soft Butterfly pillangós palettát még januárban néztem ki magamnak Prágában, de nem vettem meg, mert úgy voltam vele, hogy biztos lesz majd nálunk is, és hát fél évvel később nálunk is elérhető lett, úgyhogy természetesen meg kellett vennem. Tele van ilyen kis lágyabb, rózsaszínes és csillámlós árnyalatokkal. Látszik azért, hogy még nem sokat használtam, de egy-két alkalommal már igen, és nyilvánvalóan kedvenc lett, mert a jó kis lágy színek miatt nyára tök jó. Én személy szerint már alapból se, úgy általánosságban, de kifejezetten nyáron nem vagyok az ilyen erős sminkeknek a híve, úgyhogy ez tök jó a mindennapokban. A következő termék olyasmi lesz, amiről nálam már hallhattatok, legalábbis TikTokon posztoltam erről, ami nem más, mint a Happy Skin Co-nak az ilyen otthoni kis lézeres szőrtelenítő szerkezete. Mivel alapból én nem a borotválkozás, hanem inkább az epilálás vagy a gyantázás híve vagyok, elég nehéz átállni, mert bár nem vagyok benne 100%-ig biztos, hogy így működik, de szerintem akkor a leghatásosabb, hogyha az ember borotválkozik, nem pedig epillál vagy gyantázik. Én pedig azoknak vagyok inkább a híve, mint a sima borotva használatnak, de igyekszem, próbálkozom, és hogyha esetleg érdekel benneteket, akkor írjátok meg kommentben, és lehet, hogy csinálok videót arról is, hogy mit vettem észre, mit tapasztaltam ennek a használata folyamatán. Hát ugye 12 héten keresztül kell használni elvileg ahhoz, hogy elérjük a kívánt eredményt. Én jelenleg most a 3. hétnél tartok, úgyhogy ugye csak borotvát használok, úgyhogy leginkább ez az, ami nekem kicsit nehezít rajta, de meg kell mondanom, hogy már most is látok egyébként fejlődést végül is, úgyhogy ezt mindenkinek tudom ajánlani. Ahogyan egyébként TikTokon is láthattátok, én ezt ajándékba kaptam a Happy Skin Co-tól tesztelésre, és kaptunk hozzá kuponkódot is, amit ide kiírok majd, mindenképpen megéri használni, ugye azt hiszem, hogy 15% kedvezményt jelent, és hát nyilván az is jól tud jönni ilyen nagyobb összegű kiadásoknál. És egyébként rózsaszín és ilyen kis fénylős, tehát kifejezetten nekem lett kitalálva, úgyhogy egyelőre meg vagyok vele elégedve, és próbálom szorgosan csinálgatni minden héten a kis alkalmaimat, hogy a végén soha többet meg kelljen majd foglalkoznom szőrszálakkal. A következő egy sminktermék lesz, mégpedig az Essence-nek ez a Cool Collagen nevű rúzsa, a 201-es My Dream árnyalatban. Mint láthatjátok, elhasználtam, de már vettem helyette 2 másikat. Szerintem ez egy szuper kis rúzs, végül is egy icipicit még talán ilyen szájfény hatása is van. Hidratáló, tehát nem szárítja ki az ajkakat. Tudjátok jól, hogy annó, amikor az volt nagyon menő, akkor én is nagyon oda voltam a matt rúzsokért. A mai napig is szoktam használni őket, főleg ugye a folyékonyakat, de azok annyira kiszárítják egyszerűen az embernek az ajkát, hogy nem az igazi, viszont ez hidratál egyszerre és nagyon jó kis színekben elérhető. Nekem ez a 201-es tökéletes, ez is van most rajtam, direkt feltettem, hogy meg tudjam nektek mutatni. Hát ezt szinte minden nap használom, ilyen kis könnyű, elvileg kollagén is van benne, ami ugye kifejezetten jó az ajkaknak, és hát láthatjátok már csak a csomagolás állapotából is, hogy teljesen le van kopva róla minden, valamint, hogy ennyi van még belőle, hogy minden nap használom, amikor rúzsra van szükségem, mindig ezért nyúlok. Úgyhogy tudom ajánlani, hogy csekkoljátok le a különböző árnyalatokat, szerintem nem fogtok csalódni benne, ráadásul hihetetlenül olcsó. A következő termék nem más lesz, mint egy napszemüveg, és gondolom a legutóbbi áradozásaim után nyilvánvalóvá vált, hogy valószínűleg minden kedvencek videóban szerepelni fog majd egy napszemüveg, mert hát szakmai általam.
és ez a hónapban nem más lenne, mint ez a kis káréra csoda, mégpedig fotokróm lencsékkel, ami annyit jelent, hogy láthatjátok, most még ilyen kis világos rózsaszín, UV-fény hatására viszont besötétedik, és egy 3-as kategóriájú normál fényviszonyokhoz ajánlható végül is napszemüveg lesz belőle. Elméletileg ez egyébként egy férfi napszemüveg lenne, mert amennyire én tudom, a Carrera csak férfi kereteket és napszemüvegeket gyárt, viszont hát a színe miatt nyilván tudtam, hogy ezt nekem szánták. Egyébként nem nagyon hordok arany ékszereket, és ezért a keret egy kisebb dilemma volt számomra. Tudom, hogy méretre eléggé nagy, meg hát nem kifejezetten rámöntötték, viszont a fényre sötétedős lencsék miatt, maga a lencse színe miatt úgy voltam vele, hogy egymásnak lettünk teremtve. A következő dolog, amit meg fogok mutatni, természetesen megint egy sminktermék, mégpedig a Fenty Beauty által, nem más, mint egy Diamond Bomb, amiből szerintem tudhatjátok, hogy nekem megvolt az ezüst is, mint ahogy az előbb elmondtam, általában inkább ezüst ékszereket hordok, úgy gondolom, hogy alapból inkább az illik hozzám, mint az arany. Viszont amikor megláttam, hogy létezik ebben az ilyen rose goldos, kicsit barackosabb árnyalatban is, úgy voltam vele, hogy nyára, hogyha sikerülne egy kicsit labarnulnom, biztos vagyok benne, hogy ez volna a tökéletes választás, és hát tudjátok nagyon jól, hogy milyenek a Fenty termékek, ezzel nem lehet mellé lőni, imádom. Szemre szoktam inkább használni, én nekem ezek highlighterként annyira nem jönnek be, viszont szemsminkre nagyon-nagyon szeretem. És annyira szép színe van, meg a csomagolás is. Imádom Riannát. A következő termék, amit meg fogok nektek mutatni, nem más, mint végül is egy eléggé kis ironikus dolog, mert nálam nyári kedvencekként szerepel, viszont csak télen lehet kapni a Lush-nál, mégpedig a Fairy Dust csillámlós hintőport, ami hát ugye egy ilyen kifejezetten téli, meg ilyen karácsonyi kollekcióban szokott benne lenni a Snow Fairy-s termékek között, és ezt még karácsonyra kaptam, viszont most nyáron tudom igazán kihasználni. Ez egy ilyen nagyon jó kis csillámlós és rágógumi illatú hintőpor. Ez pedig azért nagyon jó, mert ugye amikor bekened magad a testápolóval, és megmaradna utána ez a kicsit ilyen ragacsos érzés, akkor egy kevés ilyennel bekened magad, és minden szuper lesz, és annyira szépen csillog, meg annyira kis ilyen friss, rágós illata van. Én mindenképpen azt tudom ajánlani, hogy következő télen, amikor megint kapható lesz, raktározzatok be belőle, én is ezt tettem. Ezen kívül van még 2 dobozzal, és hát láthatjátok, hogy elég sokszor használtam, de alig fogyott belőle, úgyhogy nem kell túlzásba vinni, hogyha vesztek egy doboz ilyet, szerintem egy egész évig kitart. A következő dolog, amit mutatni fogok nektek, nem más, mint megint csak egy fényvédő krém, mégpedig kifejezetten arcra. A Glow Recipe-nek az ilyen dinnyés, niacinamide-os arcra való napkréme, 50 faktoros. Tudjátok jól, a múltkor is elmondtam, hogy ez nagyon fontos, hogyha nem akarunk nagyon ráncosak, meg nagyon csúnyák lenni a rakkorunkba, akkor ezt használni kell, és hát ugye dinnye illatú, ami nálam egy akkora plusz. Hülyen hangozhat, de már mondtam, hogy engem a jó illatú dolgokkal nagyon könnyű lekenyerezni, és ez nálam nagyon bevált, ráadásul ajándékba kaptam évfordulóra, úgyhogy megbecsüljük őt. A következő és a mai napon egyben utolsó dolog, amit meg fogok nektek mutatni, nem más, mint egy parfüm, mégpedig a Ralph Laurennek a Romance Beyond, vagy Beyond Romance nevű parfüme. Ez egy nagyon jó, ilyen kis kellemes, édeskés, nekem egy kicsit gyümölcsös illat egyébként, és már mondtam nektek, hogy ezek azok, amik nekem kedvenc, és bármikor jöhet. Ez mondjuk egy eléggé kicsi kiszerelés, egy 30 ml-s, de ez is eléggé lassan fogy, mert hogyha visszagondolok, elég sokszor használtam, de még csak ennyi hiányzik belőle, és szinte biztos vagyok benne, hogyha elfogy, ezt újra fogom vásárolni nagyobb kiszerelésbe, mert nekem nagyon bejött. Köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Ha volt a bemutatott termékek között olyan, amit ti is nagyon szerettek, írjátok meg kommentben, és hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel esetleg, nem sokára találkozunk. Sziasztok!